Te meg tudsz állni egy darab chips megevése után? Vagy meg tudsz állni csak egy félmarék sorsmagyoró megevése után, ha ott van még előtted egy zacskó? Vagy meg tudsz enni csak egy darab finom, krémes, ropogós, nutellával töltött csoki golyócskát, ha még ott van előtted egy teljes doboz? Hát, én bevallom őszintén nem. Ha egyszer elkezdtem, akkor nincs megállás. Ha egy vödör sorsmagyaró van ott, akkor bizony ez egy vödör sorsmagyaró lesz az én hasamban is, sajnos. Voltál-e már úgy, hogy a harmadik szelet süteménynél azt mondtad, hogy fú, ezt már csak a szemem kívánja, nagyon nem kéne, mégis megetted? Hát én is. Bevallom, így van, ez gyarlók vagyunk. Ami nagyon érdekes ebben, hogy ez abszolút nem véletlen. Élelmiszermérnökök hada dolgozott azon, hogy ez az étel finom legyen, és főleg addiktív legyen. És a kutyát nem érdekli, hogy mindez hosszú távon hozzájárul az Alzheimer-kór kialakulásához. Ide hallom, amint kérdezett, hogy ugyan Zita, csoki meg sütés, Alzheimer, ne hülyéskedj már, hát már ez sem lehet. Bizony, ezek a dolgok alaposan összefüggenek, és erről lesz szó ebben a mai videóban. Engem Fehér Zitának hívnak. 13 évig voltam demensápoló Angliában, és saját szememmel láttam, hogy mit tesz a demencia egyébként funkcionáló és tökéletesen jól működő emberekkel. Kiszolgáltatottak lesznek, 24 órás ápolásra szorulnak, és akit ez igazán megvisel, az a családjuk. És bennem is felmerült az a kérdés, hogy mit tehetek én, hogy ezt elkerüljem majd, mert ez nem létezik, hogy ez ne lehetne semmit tenni ellene. Úgyhogy a nyomába eredtem a demencia megelőzésének, és amit tanultam, azt meg is osztom veled ebben a videóban is, és a következőkben is. Ebből a videóból azt fogod megérteni a végére, hogy mi történik az agyadban, amikor túl sok ultrafeldolgozott ételt eszel. És a videó végén pedig fogok mutatni egy nagyon egyszerű, teljesen ingyenes olyan fogást, amit beépíthetsz a mindennapjaidba, és ha már ezt megteszed, akkor rengeteget tettél az agyad egészségéért rövid távon is, és hosszú távon is. De először nézzük meg, hogy mi is az, amit megelőzünk. Szóval ebben a betegségben kiukad az agy. Olyan lyukacsos lesz, mint egy tengeri szivacs, és ezek a lyukak egyre csak nőnek. Attól függően, hogy melyik területen jelennek meg és nőnek, romlanak le a funkciók. Tehát, hogyha a gondolkodás területén lyukad ki az agy, akkor a gondolkodás leromlik, később meg is szűnik. Az emlékezet területén szokott leghamarabb megjelenni, ezért van az, hogy az első jelek között van az, hogy azt veszed észre családtagodon, netán magadon, hogy borzasztóan feledékeny lett, és gyakorlatilag azt sem tudja, hogy 5 perccel ezelőtt mit mondtunk neki. A betegség végére pedig nagyon konkrétan több lesz a lyuk, mint a nem lyuk az agyban. De mi köze mindennek az abbahagyhatatlan chipshez, és a csoki golyócskákhoz, meg minden olyan kajához, amit ha egyszer elkezdünk, akkor nem tudjuk abba hagyni. Nézzük meg! Amit nagyon fontos megértened, az az, hogy a szervezet meg az agy energiával működik. Az energia, az pedig az étellel kerül be a szervezetedbe. Ez úgy néz ki, hogy megeszed azt az egész zacskó chipset, és ebből lesz a testedben egy energia alapanyag. Ez még nem maga az energia, csak az, amiből majd készülni fog, úgy hívják, hogy glükóz. Na most ahhoz, hogy a glükózból energia legyen, ahhoz be kell jutnia a glükóznak a sejtekbe, mert az energia az a sejtekben készül. Az energiát a megértés kedvéért hasonlítsuk a pénzhez. Ugye a pénz is az életünk alapja, nem véletlenül nevezik egzisztenciának, azaz létezésnek az anyagi alapokat. Tehát ez azt jelenti, hogy kering a szervezetünkben és az agyunkban egy pénz, amivel működünk. Ezt úgy hívják, hogy ATP. Jegyezd meg az OTP-ről. És hogy ezt az egészet jobban megértsd, arra foglak kérni, hogy képzelj el egy pénzverdét. Szóval van egy pénzverde, ez egy gyár. Ebben a pénzverdében dolgoznak a serény munkások, akiknek az a fő feladatuk, hogy pénzt állítsanak elő, fizikai pénzt, tehát papír alapon, meg fém alapon. Ahhoz, hogy elő tudják állítani a pénzt, nyilvánvalóan kell alapanyag. Kell, hogy bejöjjön az a nyersanyag, amiből majd elkészítik a végterméket.
Ezt a nyersanyagot egy teherautó hozza minden egyes napon, és a teherautónak a sofőrje az bedörömböl a gyárnak az ajtaján, valamelyik dolgozó kinyitja, bezúdul az alapanyag, és ebből a dolgozók tudnak gyártani pénzt. Na most ahhoz, hogy ez a gyártás jól működjön, ahhoz meg kell valósulnia annak, hogy az alapanyagnak egyrészt a mennyisége is pont jó legyen, meg a gyakorisága is pont jó legyen. Mert ugye könnyű belátni, hogy ha túl kevés az alapanyag, akkor nincs miből dolgozni, ha meg túl sok van, túl sok zúdul be egyszerre, akkor megint csak felborul a gyártás, hiszen nem tudnak normális ütemben dolgozni a dolgozók. Ebben az analógiában idáig a gyárépület reprezentálja magát a sejtet, a dolgozók pedig reprezentálják azokat a sejten belüli kis dolgozókat, akiket úgy hívunk, hogy mitokondrium. A mitokondriumnak a fő feladata az, hogy legyártsa az energiát, pont úgy, mint a dolgozók a gyárban. Az alapanyag az analógiában a glükóz, amit megeszel, tehát az abból készülő nyersanyag, és ez az ütemezés, a sofőr, aki hozta a cuccot, meg az ajtónak a kinyitása, az ténylegesen így játszódik le a szervezetedben. A sofőr neve inzulin, és a rakomány, a nyersanyag, az pedig a glükóz, amit te megettél. És ez az egész jelenet, ez pedig az a folyamat, ami ténylegesen lejátszódik a sejtjeidben. Tehát megeszed a kaját, abból glükóz lesz, az inzulin bejuttatja a sejtekbe, ott energia készül belőle. Most ez akkor tud megvalósulni, hogyha ugye pont jól mennek a dolgok. De hogyha a dolgok nem jól mennek, mert te túl sokat eszel, és túl sok a rakomány, akkor az inzulin elkezdi a sejtek ajtaját túl gyakran dörömbölni. És ha túl gyakran dörömböl, akkor egy idő után a sejtek nem nyitnak ajtót, mert rohadtul elegük van abból, hogy állandóan oda kéne rohangászni az ajtóhoz. De úgy is felfoghatod, hogy megsüketülnek a sejtek a nagy dörömbölésben, és nem hallják meg azt, hogy az inzulin kopog. Mert ez tényleg így van. És ebben az esetben, hogyha az glükóz, tehát a nyersanyag nem jut be a sejtekbe, akkor ott nem tud belőle energia készülni. A mitokondriumoknak nincsen alapanyaguk. Na de az a szállítmány még mindig ott van, tehát valahova kell kerülnie. És nem tud más tenni az inzulin, csak beborítani a vérkeringésbe. Ezt az egészet, és ezért lesz neked mindig magas a vércukrod. Akkor, hogyha túl sokat eszel, meg ha túl gyakran eszel. Ezt a jelenséget hívják inzulinrezisztenciának. Nyilván hallottad már. Na most az inzulinrezisztenciának az a lényege tehát, hogy az inzulin nem tudja bejuttatni a nyersanyagot a sejtbe, és ezért ott nem készül belőle energia. És az inzulinrezisztenciának vannak olyan jelei, hogy te állandóan fáradt vagy. Bármennyit ettél, mindig fáradt vagy, és mindig kávét akarsz inni. A másik jele az, hogy állandóan sóvárogsz az édesség után, majd meg őrülsz egy kis csokiért időnként. Tehát ilyen jelei vannak annak, hogy az agyadnak, meg a szervezetednek nem jó az energiaellátása, mert nem tudod bejutni a glükóz a sejtjeidbe, tehát nem tud ATP készülni, és a mitokondriumok, a dolgozók igazából ott állnak tétlenül, mert kéne alapanyag, de nem jut be a sejtekbe, a gyárba. És amikor azt mondtam a videó elején, hogy az Alzheimer-kornak az a lényege, hogy az agyban lyukak képződnek, akkor így képződnek azok a lyukak, hogy a sejtek elhalnak, energia hiányában elhalnak. És ez egy több évtizedes folyamat, és az energia hiányában elhalt sejtekből lesznek azok a lyukak, amik aztán majd egy idő után olyan mennyiségben jelennek meg, hogy már nem lehet nem észrevenni, hogy a családtagod állandóan feledékeny, semmit nem tud megjegyezni, nem tudja megtanulni az új dolgokat, keresi a szavakat, mert az agyának a különböző részein elkezdtek ezek a lyukak kialakulni energia hiányában, elhaltak a sejtek. Ez az Alzheimer-kor maga. És ez az a folyamat, ami
az, amit megeszel, az rendkívüli mértékben hozzájárul. Hogy még jobban megértsük ezt a dolgot, azért szögezzük azt le, hogy az agyunk az egy bár nagyon okos szerkezet, de hát mégis egy kőkorszaki szoftverrel fut. És egyszerűen nem volt még ideje hozzászokni ehhez a kajabőséghez, meg ehhez a típusú agyon feldolgozott kaják hadához, amivel ma körbe vagyunk véve. Mert nézzük meg, hogy mi az, amire az agyunk még ma is optimalizálva van ebben a fogyasztói társadalomban. Még mindig arra van optimalizálva, hogy az ételért marha sokat kell melózni. Utána kell menni, föl kell mászni a fára, le kell lőni a vadat, ha lelőttük, akkor az csomó fizikai energia feldolgozni a húst, és így tovább. És arra is fel van készülve, hogy a kaja az egyáltalán nem úgy van, mint ma, hogy kinyitom a hűtőt és kidől belőle a kaja, hanem az nagyjából ritkán van. Nem is biztos, hogy minden nap van. Tehát fel van a szervezetünk készülve arra, hogy esetleg napokig nincsen kaja, és nem halunk éhen. Ez egy ilyen természetes, belekódolt funkció. Szóval az utóbbi mondjuk 100 évben megjelent egy új műfaj, és ez pedig az ultrafeldolgozott étel. Úgyhogy beszéljünk erről. Az ultrafeldolgozott étel az azt jelenti, hogy tulajdonképpen nem is étel. Ez az ultrafeldolgozás, ez bonyolult folyamatokon keresztül az ételből, mondjuk a krumpliból csinál egy ipari terméket, mondjuk chipset, azért, hogy az ipari termék az sokáig eladható maradjon. Tehát profitot hozzon. A kutyát nem érdekli, hogy egészséges vagy nem, egy a lényege az ultrafeldolgozott kajáknak, hogy sokáig profitot hozzanak. Pont. És amikor megesszük őket, akkor boldogsághormonokat szabadítanak fel, és olyan hormonokat, amik azt mondják, hogy még. És ezért van az, hogy se te, se én, se senki nem tudjuk abba hagyni a chipset, mert pont annyira sós, pont annyira ropogós, hogy megőrülünk, hogyha nem ehetünk belőle többet. Ha ideig eljutottál a videóban, akkor felmerülhet benned az, hogy jó, és mit csináljak? De tényleg, hát ez van körülöttünk, ez kapható a boltba, és mi a fenét csináljak? Nyilvánvaló, hogy erre nincs ráhatásunk. Viszont meg tudsz tenni egy nagyon egyszerű dolgot a hétköznapjaidban, amit, hogyha bevezetsz, akkor már csak ennyivel is rengeteget teszel az agyad egészségéért. És ez a dolog pedig ilyen viccesen egyszerű, az, így hangzik, hogy egyél minden egyes étkezéshez egy kis tányér nyers zöldséget. Ez meg mi, meg minek. Szóval azért kell a nyers zöldség minden egyes étkezéshez, mert két dolgot csinál. Az egyik az az, hogy lassítja a felszívódását a szénhidrátnak. Tehát ha veszel egy péksüteményt, akkor nem magába edd meg, hanem egyél hozzá egy kis tálka reszelt sárgarépát mondjuk. De ugyanígy, hogyha a munkahelyi kajáldában eszel, akkor a bolonyai spagetti mellé egyél egy tálka reszelt zöldséget, vagy salátát, vagy valami nyers dolgot. Mert ezzel fogod bevinni a tápanyagot a szervezetedbe, ami az ultrafeldolgozott kajában nincs, mert hidd el, hogy a bolonyai spagettiben nagyjából semennyi nincs, és lassítod vele az inzulin reakciót. Tehát ha vajaskenyeret akarsz enni, egyél vajaskenyeret, de szórjál rá egy kicsi sárgarépát, vagy reszelt céklát, vagy reszelt káposztát. Mit fogsz érezni akkor, hogyha elkezded ezt a protokollt, hogy minden étkezésedhez, de legyen 80%-ában az étkezéseidnek, eszel nyers zöldséget az étkezés előtt vagy hozzá. Rövid távon azt fogod érezni egy bizonyos idő után, mondjuk egy hét után, hogy ez az olmos fáradtságod megszűnik. Tehát nem az van, hogy jaj, Istenem, mindjárt leveszem a székről, és még a harmadik kávét is meg kell innom, hanem azt fogod érezni, hogy miután a tápanyag elkezd bejutni az agysejtjeidbe, ez az olmos fáradtság, ez elkezd így elpárologni rólad. Aztán egy kicsit jobban fogsz aludni, ezáltal is a fáradtságod meg fog szűnni. Aztán az az agyköd, amit olyan sokszor érez az ember, hogy mi is meg most, hogy is, mondd el még egyszer, létszi meg, nem tudom eldönteni, ez a nehézkes gondolkozás is elkezd egy kicsit javulni.
És amit meg egész biztosan érezni fogsz, az az, hogy jobb lesz a kedved. Mert ezek a dolgok, az agyköd, a fáradtság, az állandó ilyen levertség, nincs kedvem semmihez, alig bírom elkezdeni. Ezek mind annak a jelei, hogy az agyad nem kap elég energiát. Energiát, az ATP-t, azt pedig csak is abból tudja megkapni, hogyha jó minőségű dolgot teszel, tápanyagot teszel, ezt teszed a nyers zöldséggel, és az be is tud jutni a sejtekbe, hogy a mitokondrium energiát tudjon belőle készíteni. És ezt a két dolgot szolgálod ezzel a tök egyszerű módszerrel, hogy nyers zöldség minden étkezéshez. Ebből a videóból azt értetted meg, hogy mennyire sokat számít a te saját felelősséged abban, hogy mit eszel meg. És azt is megértetted, hogy a saját egészséged, az agyad egészsége a kutyát nem érdekli rajtad kívül. Csak is és kizárólag te döntheted el, hogy mit teszel a szádba, és mi az, amit beküldesz a szervezetedbe. Én erről készítettem egy részletes dokumentumot. Ide teszem a letöltő linket a videó alá. A dokumentumban még jobban megérted azt, hogy miért annyira fontos, hogy mit eszel, és további, nagyon egyszerű, ilyen nyerszöldségszerű tippeket találsz benne, hogy hogyan tudod az agyad egészségét a mindennapokban is karbantartani, és hosszú távon pedig az Alzheimert megelőzni. Az Alzheimer megelőzés az azt jelenti, hogy minden egyes napon jól tartjuk az agyunkat, és ez összeadódik. Úgyhogy annak reményében köszönök el, hogy ma megint valami fontosat megértettél, hamarosan jövök a következő demencia megelőző videóval. Sziasztok!